sok nép, a város kiabált ránk, fütyültek ránk, köbdöstek. Előjöttek, hogy SS katonák, végén szintén SS katonák, géppisztolyokkal, motorbiciklikkel, időnként a sormérlőt még előre is lőttek, hogy valaki a sorok közül kilépjen. A szovjet hadifogságnak a szörnyű élményeit talán egy kicsit felülírták a nyugati hadifogság élményeit. Olyan napjaim voltak közben, hogy a drótkerítésen lógtak az emberek reggel. Aki szökni akart, agyonlőtt az űr. Életemben akkor láttam négert. Azt hittem, hogy na az abszemét nem ütötték volna a fenekembe. Sok olyan helyszín volt, ahol heteken, sőt hónapokon keresztül a puszta földön vagy földbe vájt lyukakban kellett laknia a magyar katonáknak, kitéve az időjárás viszontagságainak. Különböző kanalakkal, még konzervdobozokkal gödröket ástunk, hogy oda behúzódva a széllel ellen tudjunk védekezni. Hát leborzasztó. Mit mondok anyádnak, hogy néha engedtük el egymás kezét? Mit mondok anyádnak? De nekünk ezt senki nem mondta, fiatal gyerekek voltunk, hogy fölvidék visszaesett Szlovákia, minket nem tudtuk. Abban az időben Csehszlovákiában, Marjavában folyik az, amit nyugodtan nevezhetünk etnikai tisztogatásnak, hiszen Csehszlovákia egy egységes csehszlovák nemzetállamot akart építeni, ahol nem volt szükség se németekre, se magyarokra. Higgyék el, amit mi elmesélünk, mert az való élet volt. Nagyon sokan, az én saját gyerekeim, unokáim is látom a szemükön, hogy kételkednek, hogy ilyen nem is lehet. Sokáig hallgatnunk kellett róla. Sokáig hallgattunk. Nyugati fogságban. Várunk a bemutatóra a következő helyszíneken.